Naponta személyenként 2 kg gomba szedhető, ha állami tulajdonú erdőben és saját felhasználásra gyűjti valaki. További értékesítési célból nagyobb mennyiség esetén, valamint védett területről származó gombászásnál viszont már engedélyt kell kérni az erdő tulajdonosától. Az erdészek feladata a terület és az ahhoz kapcsolódó tevékenységek ellenőrzése. A túrák során rendszerint találkoznak gombaszedőkkel, ilyenkor szokott megtörténni a szemrevételezés. Ezt nem úgy kell elképzelni, hogy mérleggel szaladgál minden kerületvezető erdész kolléga, de azért azt azért szemrevételezése is látszik, hogyha való fölmerül a gyanúja, hogy valaki nagyon sok gombát gyűjtött, akkor kötelessége, jogszabályi kötelessége a kerületvezető erdész kollégáknak fellépni, nekik rendészeti feladat ellátás is beletartozik a szerepkörükbe, hivatásszerűen őrzik, védik és gondozzák a magyar erdőket. Ha valaki nem biztos a begyűjtött gombák fajtájában, a nagyobb piacokon rendszerint rendelkezésre állnak gombaszakértők, akik teljes biztonsággal beazonosítják azokat. Csak a 100%-ban fogyasztható termékek kerülnek jóváhagyásra, a legapróbb gyanú felmerülése esetén is elkülönítésre kerül a bevizsgált áru. De mindenkinek kiemelten fölhívnám a figyelmét, hogy ezeket a gombaszakértőket vegyék igénybe, mert nem könnyű a különböző gombafajokat megkülönböztetni egymástól, és több olyan gombafajunk is van, amihez nagyon hasonló a mérgező gomba, akár halálosan mérgező gomba is nagyon hasonlít arra a gombafajra, ami viszont ehető. Tehát aki nem 100%-ig gyakorlott és jártas a gombaszedésben, az mindenképpen forduljon gombaszakértőz, mielőtt saját maga vagy más által gyűjtött és ajándékba kapott gombát elfogyasztana. A gombamérgezések kapcsán ritkán halált okozó esetek is előfordulnak, de nagy többségében gyomorrontás és rosszul lét a jele annak, ha valaki evésre alkalmatlan gombát fogyasztott. Ha ilyet tapasztal, hívja a 112-t és kérjen segítséget.